Szevasztok! Megint itt vagyok egy videóval, amiben patakon horgászok. Hova visz is? Nem figyeltem oda. De egy hol jött egy kicsike fürgecsele. Egy picike. Rakom az étetőhálóba. Megvan. Az egyik. Ott ficálunk. Le kell rakjam a kamerát, mert ide kétkezes munka van. Na, valahogy ki tudtam szedni. Csak fókuszálna be. Jaj, nem akar befókuszálni. Na végre. Nagyon nádos ez a hely. Tájban ilyen levéllel, vízilevél. Vagy nem tudom, annak is megvan a neve. Csak én annak nem tudom a nevét. Hoztam ide etetőanyagot is. Ilyen régi lejárt. Nagyon savanyú. Így néz ki. Ezt szórtam be. A csontival csalizok. Ennyi. Most pedig folytatom a pecát. Hogyha még lesz kapás, akkor még jelentkezek. Na hát, megjött egy pisztrang úszóba. Jaj. Nem gondoltam, hogy pisztrangot fogok. Ez egy szarling, úgy nézem. Kicsike szarling. Jaj, de jó. Itt amikor pergetve horgászok, akkor nem jönnek. Bezzeg, amikor akasztok egyet úszóssal. Most tilalom van. Nem gondoltam, hogy itt fogok pisztrangot. Na jó van, ez is megy vissza. Megy az étetőhálóba. Folytatom a pecát. Jó darabig most meglátok kapás. Nagyon meglepett itt egy szarlingot fogni a ilyen nádos terepen. Állóvíz. Szinte. Nem gondoltam, hogy állóvízből is megélhet. Hát úgy néztem, hogy oxigén szegény vízüpatok. Hát nem volt, örvendek, hogy ilyen is él ebbe a patakba. Most a etetésemet elrontotta ez a de nem bánom. Hogy elkezdett menekülni, szétzavarta a halakat. Na nem baj. Majd visszajönnek. Majd még jelentkezek. Na megjött a következő hal. Fürgecsel. Lassan az etetésre értek.
Majd még jelentkezik. Megint újabb hal. Fürgecselle. Majd még jelentkezek. Na hát a végeire írtam. Fogtam egy rakás halat. Még fogtam egy nagyobbat. Az egy fürgecselle. Aztán meg ennél akkor. Jó vastag. Úgyis ezeket akarom telepíteni valahova. A pisztrángot is. Majd ott megszámoljuk mennyi van. Össz-vissza. Nem tudom most mennyi van. Majd megjelentkezek, hogyha odaértem telepítéskor. Szevasztok! Na hát ide megérkeztem. Itt van a nagyobbik. Nem ekkor. Jó nagy. Ilyet még nem is fogtam. Ilyen nagyot. Ez eddig így legnagyobb rakóra. Tizenhárom, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, és amennyi ebeder. És meg a pisztránk. Azt ott később engedem el. Beíraktam már. Kiszakja a vizet. Már 2 pisztránk van telepítve. Ezzel együtt. Van egy szivárványos pisztránk is. Nem szivárványos, hanem piros pöttyös.
Sebes piszrank. Na, ezzel a videóval ennyi lett volna, hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Szevasztok!